Ebben a videóban szembegázni fogunk, és most vévezni fogunk egyik haverommal, egy Vik Pistivel. Most a 100 vévet meg akarjuk dönteni neki. Hát ilyen 86 vévrekordja. Nem tudom. Na mindegy. Most 100 véve a cél. Ez szép volt. Ja, el van állítva a settingem. Felhúztam, hogy úgy menjen a kamerám. Mert ez a kör után visszaállítom. Jó csinálja amúgy. Csak én ne ki. Mondjam, hogy ugyanaz a skin. Üvegszemüveges. És ugyanúgy néznek ki. Azért. Nem baj. Legalább be tudom állítani a settinget. Na, nem bírtam beállítani. Hogy most azért nem beszélek annyira sokat meg hangosan, mert fáj torkom. Kicsit. Gyere, ne itessél le, jó. Szerintem miattam fogunk már megint leesni. Mert előbb nem miattam, csak nekem gyorsan mozog a kamerám. Gyere, gyere! Nope. Srácok, ha meg lesz a 50 feliratkozóm, akkor gondoltam, hogy találok egy live-ot. Ilyen game játék. Hogy játszhatok velem Block Dash, vévezés, meg még 1v1. Meg ilyenek. Még lesz olyan live is, hogy sorsolok. De már megint kiesett 11 évnél, ne senki. Mit csinál? Ne. Oda ne dobjál be, ne dob be. Jó. Szélek rá. Kértük, ott van izé. Van széből. Várjál, Oké, mert ezeket mindjárt pörgetek egyet. Ezt elállítottam. Jó, be van állítva. Most egyet tudok. Mi van? Hagyjál már. Tegnap pörgettem. Srác, ilyen bűt 150 is beraktak egy ilyent. 65 év. 2 tudtam volna pörgetni, nagyon megérő. Na, pörgessük le ezt el. Na, valami jót adj, kérlek. Hát, ezek már megvannak. Ezek szutykok. Ez őszintén kinek tetszik? Mondjátok el, létszik. Jó, lehet valakinek ez a kedvenc kínálnak. Elnézést. Jó, és jó. És indítsa el. Jó.
Sajnos, srácok. Itt most ki vagyok betegedve. Kicsit azért nem beszélek sokat, mert koncentrálok, meg ilyenek. Most elmegy egyszerre. Jó. Az a 3D guy nem, hogy megszereztem már több. 1000-szer. De mi ez? Mi ez a noksa? Ez hogy van meg? Ja, ez nem is nekem van meg. Aztán ez vagyok én. De hülye vagyok. Gyerünk asszá, vagy legalább 50 vév legyen meg eddig. Ne pont csak a 100, legalább még csak 5. Eddig én bénázom. Na, srácok, most tényleg komolyan veszem, mert eddig csak itt hülyiskedtem. Na, jöjjön a blog. Jaj, be akar. Gyere. Srácok, Pisti annyira most nem jó. Nem tudom miért, máskor meg profi. De majd lesz egy másik videóm, egy ilyen véves, amiben másik, a berommal, az neve Zolika. Tolunk egy videót. Mert ő profi, vele döntöttem meg a 130 vév rekordot. Úgyhogy most tényleg a 100 vév. Ha ez nem lesz meg, akkor már vége a videónak. Úgyhogy ez is annyira nem hosszú videó, ugye. Nem csinálok fél órásat. Ne. És. Yep. Magic. Mondjátok már őszintén, ez a hógolyó mire való? Konkrét csak arra, hogy megdobok valakit. És fehér lesz, és lelassul egy kicsit, de most ki melyik pályán használja? Mondjátok el őszintén, légy szíves. Inkább már miért nem a másik percet vettem meg a Tetrisese. Miért ezt a Santa-sam karácsonyat vettem meg, de minek? Lesz olyan videóm, be a percet kigemelem, lesznek olyan videók, amiben sokat pörgetek. Ez szép. De jó. Mindez most mondtam, hogy de jó, ez amúgy vicc. Amúgy... Ne. Nem bent ezek. Sziasztok, srácok! Köszönöm, hogy itt voltatok ebbe a videóba velem. Sziasztok!